Most pedig ismerkedjetek meg Tortával, a világbajnok cicával, aki 21 néhány társával együtt egy igazi macska paradicsomban él. Kíváncsiak vagytok, hogy telnek egy világbajnok hétköznapjai? Stábunk ellátogatott Telki Alba Regia ópium otthonába, aki nemrég egy olaszországi világkiállításon 1000 macska közül lett a rövidszőrű kategória győztese. A családi körben csak Torta névre hallgató 3,5 éves burmai cica igazi közösségben él, és a látogatók érdeklődését sem veszi zokon. Kérdéseinkre gazdájuktól kaptunk választ. Hány macskát és milyen fajtákat tartasz itt? Hát bent a lakásban van 12 cica, mind burma, és kint a ház környékén, garázsban még szintén van egy olyan 10-12, azok ilyen befogadott cicák, házi cicák. Hogy telik el egy nap a macskákkal, mekkora törődést igényelnek? Reggel avval kezdünk, hogy fölkelünk. Általában ez most olyan 6 óra környékén már muszáj, mert a macskák kelnek. Tehát nincs az, hogy én fogom magam, és akkor alszok 9-ig. Addig veri az ajtót, addig ordít, addig nyávog, addig kapar, amíg föl nem kelünk. Úgyhogy akkor avval kezdünk, hogy kialmozzuk a cicákat, tehát kakipisi, ami este volt, azt kiszedjük. Elmossuk a tányérjukat, amit este megettek, az ennivalót, kicseréljük a vizeket, adunk nekik egy kis konzervet, és akkor ezt fönt megcsináljuk, utána jövünk le, és lent ugyanezt még egyszer, aztán pedig folytatjuk a garázsba, tehát durván egy olyan óra naponta reggel és egy óra este, amíg itt a cicákat végigetedgetem, meg végigrendezem. A környékről sok macska jár ide? Sajnos igen. Most már valami 10 cica van, aki itt van a garázsba. Valaki 4 évvel ezelőtt jött ide, nem tudtam neki azt mondani, hogy nem adok neki enni, meg figyelj, te kapsz enni, te meg nem kapsz enni, és akkor itt szerintem elterjedt a hír a cicák között, hogy itt van jó kaja, úgyhogy jönnek. A kinti cicák teljesen elkülönítve élnek a benti tenyésztett csapattól. Kíváncsiak voltunk, milyen szempontoknak kell megfelelni egy cicának, hogy esélyes legyen a világbajnoki címre. Mindegyik fajtának van egy fajta standard leírása, amit egy nemzetközi szervezet előír, és akkor ezeknek a standardeknek kell megfelelni. Tehát, hogy mekkora legyen a füle, milyen színű legyen a szeme, milyen hosszú a farka, mennyire sejmes a bundája, vagy nem sejmes, tehát ez minden fajta függő. Torta most a világ egyik legszebb macskája. Vajon értékelik-e ezt a rangot a többiek? Az nincsen, hogy őt most megkülönböztessék azért, mert ő világbajnok, tehát ő ezt így nem érzi, viszont azt érzik, hogyha egyiket vagy másikat kicsikét jobban szeretem, azt nagyon-nagyon nem szeretik. Hierarchia van, tehát ő volt, ő most itt a főkandúr, ő itt a macska főnök az egész csapatba, és azért kell a cicákat kétfele tartanom például, mert van fönt egy kék nőstényem, akivel nagyon-nagyon nem jönnek ki egymással. Ő volt a legelső cica, ő még mindig a falka vezérnek hiszi magát, és ezért ő nem tudja elfogadni azt, hogy már nem ő a főnök. És muszáj őket ezért szétzárva tartani, mert ahogy leengedem a kék cicát ide, akkor elkezdődik a veszekedés. Persze, mi azért a fenti csapatot is meglátogattuk. Nem kell félni. Jenike. Jó, teljesen oda van, meg van rémülve. Jessica. Ő nem. Hátul az anyja. Ez a szoba teli játékokkal, kizárólag a cicák birodalma. Később a nappaliban arról faggattuk Juditot, hogy mi mindenre kell megtanítani a macskákat ahhoz, hogy ne okozzanak sok kárt a lakásban. Nehéz tényleg, mert vannak köztük nagyon-nagyon okos állatok, és vannak kicsikét butábbak is, de meg lehet tanítani őket arra, hogy mondjuk ne ugorjanak fel az asztalra, ne bántsák egymást, ne verekedjenek. Többször kell elmondani azt a szót, amit mondjuk a nem szabadot. A puszi nagyon-nagyon jól tudja, hogy mi az, hogy nem szabad, vagy nem szabad bántani a másik cicát, nem szabad felugorni az asztalba, Bűbükének nem szabad kábelt rágni, neki meg nem szabad beleenni a reggelinkbe és a vacsoránkba, tehát meg lehet tanítani ezeket a dolgokat. Azt gondoltuk, hogy aki ennyi négylábúról gondoskodik, annak másra már nem is marad ideje. Tévedtünk. Mekkora kötöttséget jelent az, hogy itt rengeteg cica él? Annyi mondom tényleg, hogy reggel este kell ellátni őket, azon kívül ők most már el vannak. Az a jó, hogy nem egy cica van.
Tehát egy cica nem szeret egyedül lenni. Én is azt ajánlom mindenkinek, aki cicát szeretne magának, hogy vagy úgy legyen egy cicája, hogy sokat tud otthon lenni, vagy pedig legyen kettő, mert a kettő már elszórakoztatja egymást. Tehát én, hogyha reggel elmegyek itthon, és este jövök haza, semmi az ég egy világon gond nincsen.